Mutasd már nagy létszőn, mivel és hogyan tisztítod meg a kerekeket? Persze, semmi akadálya. Itt van egy fékporos felni egy koszos gumival. Először a felnit befújjuk a K2 Roton Pro tisztítóval, ami a vasoxid részecskékkel kölcsönhatásba lépve vöröses árnyalatúra színezi azokat. Általában elmondható, hogy minél több fékpor van a felnin, annál erősebb lesz ez a színelváltozás. Egy autókozmetikai ecsettel bedolgozzuk minden kis részbe, hajlatba, kerékcsavarokhoz, hogy mindenhova eljusson megfelelő hatékonysággal, majd alaposan leöblítjük. Ezután jöhet a gumiabroncs tisztítása a Tonin Sniperrel és a Tire Brush gumitisztító kefével. Jól látszik, hogy a Sniper szépen kioldja a szennyeződést a gumiabroncsokból. Ha ezzel megvagyunk, ezt is alaposan lemossuk magas nyomásúval, és ha már teljesen száraz a felület, akkor kezdjük az ápolást. Ehhez a Tonin Shine Armort és a Hex Grip applikátort használjuk, ráfújjuk a kényelmes kialakítású szivacsra, majd átkenjük a peremet. A Shine Armor a gumikápolása mellett a külső műanyagoknak is felújítja a színét, és egy ilyen szép mély fekete, nedves hatású eredmény biztosít. Mivel ez a termék nem vízbázisú, az összetétele miatt ellenáll az esőzéseknek a kiváló víztaszító képessége miatt. Egyszerű, gyors, gyönyörű végeredmény. Ezt nyújtja a Tonin Shine Armor gumiápoló és a Tonin Tire Hex Grip applikátor. További autóápolási tippekért, videókért kövess be minket autobirodalom.hu prémium autóápolás. Szép napot, sziasztok!